Sziasztok, én Hunor vagyok, és ebben a videóban pedig be fogom nektek mutatni, hogy milyen stúdiót is képzeltem el otthonra, de természetesen csak videóstúdióról beszélhetünk itt ebben a videóban. A videóstúdiónak elengedhetetlen kellékei a mikrofon, a kamera, illetve a jól megvilágított terület. Egyébként a megvilágított területekre később visszatérek, illetve a lámpákról is szó lesz. Ebben a videóban elhangzottaknak a linkjei mind bent lesznek a leírásban, úgyhogy nyugodtan nézzetek le, hogyha netán ti is szeretnétek ugyanilyet vásárolni. Úgyhogy kezdjük is a videót. Legelsőnek én a mikrofonomat szeretném bemutatni, amit szeretnék karácsonyra, és a stúdióval is szeretném egy kicsikét bővíteni. Ez nem más, mint egy Trust mikrofon, méghozzá egy Trust Micro USB-s mikrofon, és ennek mondom is a specifikációit, egyáltalán nincs sok specifikációja. Az a nagy előny benne, hogy adnak hozzá állványt, illetve hangkártyát. A hangkártyára picit később visszatérek. A csatlakozó felülete USB a hangkártyának, de magának a mikrofonnak jackes csatlakozója van. 180 cm-es a kábelhoz. Nekem azért van erre szükségem, mert hogy a mikrofon állványom, ami majd később lesz a mikrofon, annak is kell hely, mire lejön, és még amíg visszamegy az asztalomon, tehát most láthatok egy képet az asztalomról, ami egyébként teljesen át lesz alakítva, nem így fog kinézni. Mint láthatjátok, nekem itt van bal oldalt a gépem, és jobb oldalt lesz a mikrofon állvány, úgyhogy oda azért kellene egy jó 2 méter kábel, de 180 centi is bőven elég lesz, hogyha nagyon takarékosan oldom meg ezt a kábel elvezetést. Fekete és kék színben elérhető, tehát csak ebben az egy színben érhető el. Szóval a hangkártyára visszatérve, azért lesz jó nekünk a hangkártyánk, mert a mikrofonnak a jack csatlakozója belecsatlakozik a hangkártyába, és az a hangkártya lehetővé teszi, hogy visszahalljuk majd magunkat a mikrofonból, miközben beszélünk, ami egy nagyon jó dolog. És ezen kívül USB-s csatlakozón keresztül kapcsoljuk a gépünkhöz, és bármilyen ilyen mikrofonhoz, illetve fejeshez lehet használni ezt a hangkártyát, ami szerintem egy nagyon-nagyon jó dolog. A háromlábú állvány pedig azt teszi lehetővé, hogyha netán nem szeretné magunknak venni valamilyen mikrofonálványt, akkor rá tudjuk helyezni erre, és ugyanezt gyárilag adják hozzá, és hogyha netán majd szeretnénk újítani, akkor ezt csak szimplán levesszük róla, és betesszük az új állványunkba, és már készen is van. Ugorjunk is tovább. Ugye a videó stúdióhoz kell egy jó kamera. Én jelen esetemben a telefonomat használom, ami egy LG Spirit. Nem valami jó a kamerája, de tud Full HD-ba venni, és 8 megapixeles. Nos, én most az asztalomat is, a kis stúdiómat szeretném bővíteni egy webkamerával, méghozzá egy Logitech C270-es HD kamerára szeretném cserélni a LG Spiritemet, olyan videóknál, amiben ez szükséges lesz. A telefonomat még mindig marad elsődleges kamerának. Nos, hát akkor mondanék is róla pár specifikációt. USB 2.0-ás csatlakozója van, HD felbontásba, tehát 1280x720 pixeles felbontásba tud felvenni videókat, ami szerintem nagyon jó, főleg, hogy láttam róla teszteket is. Azért választottam ezt, mert a tesztek során jókat láttam, és a árérték arányal is meg voltam elégedve, főleg, hogy egy Logitech márkáról van szó. Van ennek beépített mikrofonja is, amit szerintem nem nagyon fogok használni, főleg, hogy ezzel a Trust mikrofonnal sokkal jobb minőségben tudok majd felvenni hangokat, de azzal a mikrofonral tökéletesen lehet skype-olgatni. Ez a webkamera egyébként szürke, illetve fekete színekben elérhető, és így néz ki egyébként, és a kamera mellett van egy ilyen zöld LED világít, amikor veszed a videót, és ezzel tudod, hogy bizony ez a webkamera megy. És ez nagyon jó, mert hogy fel lehet csiptetni a monitorunk tetejére, és így tökéletesen ott marad, és nem mozdul el, és nem kell mindig mozgatni, meg nem kell állványra rakni, és a többi. Apropó állvány. Térjünk is át az állványokra, ugyanis nekem egy állványra lenne szükségem, ugyanis nekem a régi házi készítésű állványom, amiről találtok készítős videót a csatornámon, tehát konkrétan videóba készítettem le ezt az állványt. Most én egy Hamastar 61-es fotóállványra cserélném le, ugyanis erről sok jó véleményt hallottam, illetve teszteltem is már, tehát volt már kezemben, bementem az egyik műszaki cikkes áruházba, és találtam egyet, amit ki lehetett próbálni, és nagyon jó tapasztalataim vannak róla, így gyors kipróbálása is. Árérték aránnyal teljesen meg vagyok elégedve, egy ilyen állványért ennyit biztos, hogy kiadnék. Jár hozzá egy táska, amivel könnyen lehet hordozgatni, és akkor mondanám is a specifikációi. 1220 grammos,
Teherbírása 3 kg, ami nagyon jó, ugyanis csak egy telefont szeretnék rátenni, és hogyha netán szeretnék bővíteni valamilyen komolyabb kamerára, akkor ez tökéletesen el fogja bírni. A teljes magassága 153 cm, ami jó magas, és nagyon magasról lehet készíteni róla videókat. Lehet dönteni jobbra-balra, lehet dönteni előre, hátra, és lehet emelni egy ilyen kis tekerőn keresztül. Majd úgyis lesz a kicsomagoló videó, úgyhogy majd láthatjátok. A táska jár hozzá, tehát könnyen lehet cipelni oda-vissza, főleg, hogy még van itt egy ilyen fogantyú is az oldalán, amivel meg lehet fogni, hogyha ne talán a kezünkbe szeretnék vinni. De most jön a nagy bukkanó, ugyanis hogyan lehet rátenni egy ilyen állványra, ami szabványfényképezőgép menet van, ami a telefonunkon nincsen, rátenni egy ilyen telefont. Nos, 2 lehetőséget ismerek. Felmész az internetre, és keresel egy ilyen telefon kameraállvány átalakítót, amit lehet kapni az interneten 700 forintért, vagy bemész valamilyen műszaki cikkekkel foglalkozó üzletbe, és megveszed a selfie botot 2-3 ezer forintokért. Nos, hát én az utolsó lehetőséget választottam, bementem egy műszaki boltba, és vettem egy olcsó selfie botot, aminek a felső része tökéletesen alkalmas erre a célokra, tehát rácsavarozzuk a kamerára, és beletöltjük a telefonunkat, és már tökéletesen működik is. És ezzel nem nagyon kell sokat tökölni. Visszatérve egyébként a mikrofonhoz, a mikrofon állvány az nem máshogy néz neki, mint így. Egyébként ez egy TS Studio 19/90007 típusú mikrofonálvány. Ennek mondom is a specifikációi, acél szerkezete van, 360 fokban fordítható, tehát körbe tudod fordítani a tengely körül, 5 kg-ig terhelhető, ami nagyon jó, ugyanis pár egy Yeti mikrofont is rá tudok rakni, de azért egy Yetit is rá tudnék rakni, hogyha lenne rá igényem, de mivel nincs rá igényem, ezért nem teszek rá, de hogyha ne talán bővíteni szeretném, akkor ez a mikrofon állvány tökéletes lenne a számomra. Rugós ez az egész, tehát fölfele és lefele is tudjuk emelni, és össze lehet csukni, és szabványos mikrofon menet van rajta, tehát ahol rácsavarod a mikrofont, az ott szabványos. És hát erről nincs is több dolgot elmondanom, max csak annyi, hogy még az asztalra rácsiptetős részénél van egy szorító, amivel rá lehet szorítani az asztalra, ennek csak egy hátránya van, az, hogy nyomot hagy, de nem nagyon fogom leszedni onnan, úgyhogy ez nekem nem nagyon jelent gondot. Na de akkor menjünk is tovább, ugyanis most szeretném nektek megmutatni a mostani szobám kinézetét. Tehát most láthatjátok a képen, ilyen ez így néz ki. Amit láthatjátok a monitoron fölött a tojástartókat, azok nem lesznek ott, ugyanis ilyen púpos szivattyal lesznek ellátva a falaim, pontosabban csak ez az egy fal a 2 szekrény és az asztal között, ugyanis ez azt csinálja, hogy hangot szigetel, illetve hangot elnyel. Tehát úgy tudnám legjobban prezentálni, hogyha bevinnélek titeket egy üres szobába, és elkezdhetnétek ordibálni, akkor ugye hallhatjátok azt a bizonyos vízhangot, ami nem kellemes egy stúdióban. Úgyhogy, ha most kivinnétek titeket onnan a szobából, és másnap pedig beengednélek újra titeket, és akkor azt tapasztalnátok, hogy ki van tapétázva a fal mindenféle szivacsokkal, tehát pontosabban stúdió szivacsokkal, és megnéznétek, elkurjantanátok magatokat megint, akkor már nem hallanátok vízhangot, ugyanis ezek a szivacsok elnyelik a vízhangot. Ezt előszeretettel használják minden egyes stúdióba 1-től 1-ig, úgyhogy én is szerettem volna egy ilyet használni. Akkor ugye mondtam nektek, hogy a fényforrás is elengedhetetlen ezeknél a videóknál, ugyanis ha mondjuk beültök egy sötét szobába vlogolni, hát abból nem lenne egyáltalán semmi, úgyhogy ide kellenek egy jó kis fényforrások. Én a 50 wattos ipari, tehát 50 wattos LED lámpákat választottam, ipari természetesen, mert én úgy érzem, hogy ezek adják a legmegfelelőbb fehérfényt, illetve a legerősebb fehérfényt, szóval én ebből 2 darabot tennék a szobámba, ami megvilágítaná a zöld hátteret, amire mindjárt ki is térek. Szóval ezek világítanák meg a zöld hátteret, illetve fényt adnának az arcomnak, hogy ne legyen annyira sötét minden. És hát ezek a lámpák elég fényt adnak nekem, amire nekem szükségem van, ugyanis ezzel a 3 darab halogén izzóval, ami most van nekem a szobámban, egyáltalán nem megyek szinte semmire, mert ezek sárga fénnyel világítanak, és nagyon fontos, hogy a fényforrásaink teljesen hideg fehér fénnyel világítsanak, ugyanis hogyha meleg fénnyel világítanak, akkor sárga lesz az egész videó, és élvezhetetlen szar lesz, mint az előző videóm, amit ne nézzetek meg, mert nagyon pocsékra sikerült. Tudom, sajnálom, leírásban is közöltem, hogy nagyon fos lett a minősége, de ez a minőség egyébként függ a kamerától, a fényforrásoktól, illetve a YouTube-nak, hogy
mennyire fogja lerontani a videónkat. Én azért szoktam általában 1080p-be tölteni, mert ott a YouTube kevesebbet ront a minősége, mint 720p-n, tehát én 1080p-be szeretném feltölteni a videókat. Lehet ilyen glitcheket találni, hogy hogyan lehet úgy feltölteni a videót, hogy ne nagyon romoljon a minősége. Ezért kell növelni a videónak a felbontását és a minőségét, ami nem valami jó dolog, és nem is egy olcsó mulatság. Nos, most, hogy beszéltünk a fényforrásokról, akkor beszéljünk egy kicsit a zöld hátterekről. Hogy is néz ki egy zöld háttér? Körülbelül így. Van 2 darab állvány oldalt, illetve egy hosszú rúd fölötte, és azon van a zöld háttér, ami teljesen a lábunkig leér. Én azt javaslom, hogy zöld hátterezésnél mindig nézzétek meg, hogy hol lesztek benne, és mikortól már nem vagytok benne. Ugyanis, hogyha például úgy kezditek el a videót, hogy a 3/4 a videónak zöld háttér, és még a maradék negyede már fal, hát akkor ott borzasztó csúnya lehet, de a Sony Vegasban maszkolásokkal lehet ezzel bonyolítani dolgokat, de akkor pedig, hogyha kinyújtok messzebbre, akkor nem fog látszani a keretek, erről majd lesz a tutoriál. Na de hogyan is kell használni a zöld hátteret? Jól megvilágítsátok, fontos, hogy egyenletes megvilágítás legyen a zöld hátteren, mert ha nem, akkor ilyen sötétebb árnyalatok is jelen lesznek majd a zöld háttérnél, ami nem valami kellemes dolog, ugyanis akkor azt a kromakulcs nem nagyon tudja kiszűrni, és akkor még ott maradnak mellettetek ilyen foltok. És nagyon-nagyon fontos, hogy ne valamilyen zöldes árnyalatú ruhába legyetek, mert akkor azt is zöldnek veszi, és konkrétan kiszűri a titeket középen, és akkor ti nem fogtok látszódni. Akkor szépen megvilágítod magadat egyenletesen, szépen egyenletesen elengyengeted a zöld hátteredet, úgyhogy nagyon tökéletesen nézzen ki. Hogyha ezzel megvagytok, jól meg van világítva a terep, szépen ki van húzva, akkor beálltok szépen elé, és levideózzátok magatokat, ahogy csináltok valamit, például vlogoltok. És akkor ez a vlog után megfogjátok, elmentitek a fájlotokat, behúzzátok egy videószerkesztő programba, jelen esetemben a Sony Vegas, és megkeresitek azt, hogy Chroma kulcs, és szimplán csak rákattintotok arra a rétegre. Erről egyébként van rengeteg tutorial videó a YouTube-on, nézzétek meg, majd nekem is lesznek a jövőben ilyenfajta videóim, ne aggódjatok. Akkor szépen kiválasztod magad mögött a hátteret, és kiszúrod, és bármilyen hátteret betehetsz magad mögé, amilyet szeretnél. Például most láthatjátok a képen a Nélit, hogy betette magát a Monteveresthez. Na de ennek a zöld háttérnek kell is állvány, na de hogyan lehet józan parasztésszel házilag készíteni egy ilyet? Meg is mutatom nektek. Van most ez a kép, amit láthattok itt. Ugye láthatjátok, hogy van ott lent 2 darab rúd. Na, azt a rudat kell kicserélni még hosszabb rúdra, illetve azt a felső rudat, ami még ott van fönt, az ezüstes színű rudat, azt is még kicserélni ugyanolyan hosszúra, mint ami lent van, tehát egyezzenek a méretek. És akkor utána már csak összerakjátok, felemeljétek olyan magasra, amilyenre szeretnétek, úgy állítjátok be, hogy a kamera mindenhol lássa a zöld hátteret, hogyha nem, akkor majd kimaszkoljátok. Megfogjátok, rátállítek a zöld hátteret, bevilágítjátok magatokat, felveszitek magatokat, és akkor már lehet is a tesztpróba, illetve lehet kísérletezgetni, hogy hogyan a legjobb. Szeretnék a szobámnak még egy ilyen kis stúdiós kinézetet adni, úgymond, ami jelen esetemben hamuszürke szín lesz, mint amit a képen is láthatjátok, de ennek a hamuszürkének egy kicsit sötétebb árnyalata lesz a szobámban jelen. Na de mi a helyzet akkor, hogyha nektek laptopotok van, illetve nem szeretnétek mindig kibehúzigálni az USB csatlakozókat, hogy most a kamera van bent, most csak az egér van bent, most a kamera van bent, most a mikrofon van bent, akkor még fogjátok a fejeteket így a videó végére, hogy úristen, csak 2 USB csatlakozón van. Ilyenkor mit tegyek? Nos, felmész az internetre, és beírod azt a bizonyos szót, hogy USB hub. És keresel egy minél olcsóbbat, ami neked a pénzedből futja, illetve ilyenek szeretnél, tehát én azt ajánlom, hogy minimum 4 portos legyen, mert akkor elfoglal egy USB helyet, és akkor abból a 4 portból -1, tehát akkor csak 3. Úgyhogy már 2-ből, hogyha veszem még egy 4-es portot, akkor abból már 5 lesz, ami nagyon jó, úgyhogy tökéletesen lehet használni mindenfélére. Én már vettem is egyet magamnak, ez tökéletesen működik, a képen hasonló van, tehát nekem annyi különbsége, hogy USB 2.0-ás, illetve nem fekete, hanem fehér, és nem ilyen a márkája. Nos, hát akkor ennyi is lett volna ez a videó. A jövőben majd jöhetnek a unboxingolós videók, ugyanis rengeteg kelléket fogok még kibontani a jövőben, amit fel is veszek videóra, illetve feltöltök.
Úgyhogy ennyi is lenne az a videó, remélem segíthettem. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, ha nem, akkor nyugodtan diszlájkolhatod, ha pedig tetszenek a videóim, akkor iratkozz fel. Köszönöm a figyelmet, én Hunor voltam, sziasztok!